Nagy szeretettel köszöntök itt mindenkit, és nagyon örülök, hogy ennyien eljöttetek. Nem tudom, hogy tudtátok-e, de 8400 ZRT van ma Magyarországon bejegyezve. Ebből 60 darab került a tőzsdére, mi vagyunk a 61-ek. Ma reggel megkezdődött a Budapesti Értéktőzsdén a Kameleonok részvények kereskedése. Amikor reggel ott álltam a csengőnél, akkor az a gondolat futott végig az agyamon, hogy ez a 6 év, amit idáig eltelt a Kameleon életébe, ez nagyon hasonlított ahhoz az időszakhoz, amikor 2018-ban elkezdtem fölkészülni életem első maratonjára. És az a rengeteg edzés, az a napi szintű folyamatos futás, az meghozta az eredményét. Óriási érzés volt Athénba befutni az arénába, és megcsinálni ezt a hatalmas távot. És azt gondolom, hogy a Kameleon is egy hasonló időszakon ment keresztül. Még nem vagyunk ott a végcélnál, de azt gondolom, hogy ez egy hatalmas mérföldkő a Kameleon életében, hogy eljutottunk a tőzsdéig. Amikor a 3 korábbi startupomra visszagondolok, akkor az jut eszembe, hogy mindegyikben egy közös volt, amiben fejlődnöm kellett, az a kitartás. Ugyanis sok embernek van sok jó ötlete, és nekem is van hetente 2. De mindig azt szoktam mondani, hogy az ötlet az 1%. A maradék 99% az pedig a megvalósítás, és az, hogy nap mint nap tenni kell azért valamit, hogy az ember sikereket tudjon elérni. Velem is ez történt, hogy folyamatosan elkalandoztam újabb és újabb ötleteknél, de azon a 42 kilométeren én azt gondoltam, elhatároztam magamba, hogy ezt a sztorit most végigcsinálom, és ezt a céget világsikerre viszem. És nagyon jó érzés, hogy ezt a mérföldkövet meg tudtuk ugrani. Én már 6 éve dolgozom azon, hogy ez az álom valóra váljon, és hogy a tőzsdére eljussunk. És nagyon büszke vagyok arra, hogy már nem csak ketten állunk itt a Robival, hanem egy nagy csapat van mögöttem, és ez a nagy csapat segít az én álmaim megvalósításába. Ha visszaemlékszem, hogy ez alatt a 6 év alatt mi történt, akkor nagyon sok minden volt. Ha csak arra gondolok, hogy még 2017-ben kimentünk a CES-re, gyakorlatilag néhány nyomtatott áramkörünk volt, még igazából terméknek se nevezném, és már ott nagy siker volt az maga a sztori, amivel mi kimentünk. Ahhoz képest tavaly októberben megrendeztük Budapest egyik legszínvonalasabb keynote rendezvényét, ahol rengeteg újdonságot mutattunk be a Kameleonnak, és azt gondolom, hogy mindenki büszke lehetett, aki ott volt, hogy milyen színvonalú rendezvényt tudott letenni a Kameleon az asztalra. Ez alatt az évek alatt megtanultuk azt is, hogy a siker az attól függ, hogy a piac rezdülésére hogyan tudunk válaszolni, és hogyan tudunk reagálni. Amit mi sem bizonyít jobban, mint hogy ezen az eseményen nekünk az egyik kulcsüzenetünk volt a piacnak az, hogy az energia megtakarításban az okos otthont igenis be lehet vonni, és egy csomó funkciót felsoroltunk ezzel kapcsolatban. Ugyanezen a napon jelentette be a kormány, hogy a szaldós elszámolást megszünteti az új betáplálásra, és nem lehet már napelemeket telepíteni olyan körülmények között, mint ahogy eddig, ami gyökeresen átalakította a napelempiacot. Úgyhogy mi akkor már komplett megoldással rendelkeztünk, és azt gondolom, hogy most a vitaminból gyógyszer lett. Ami korábban a smart home, a kényelmet, a biztonságot és a szórakozást jelentette az embereknek, ma már egészen másképp gondolnak rá, ugyanis hatalmas szerepet tud az energia megtakarításban felvenni a Kameleon maga. Amíg a világ az energia megtakarításra figyel, addig a Kameleon arra figyel, hogy sok-sok háztartásban és több ezer lakásos háztartásokban is az embereknek energiát spóroljon, és gyakorlatilag ez az energia, ez megtérül, és az emberek ettől egy egész más gondolatvilágba gondolnak a Kameleonra. Én azt gondolom, hogy a Smart Home-nak is egy nagy lendületet hozott ez az energiaválság, mert egészen máshogy néznek most rá, és felértékelődött a Smart Home az energiapiacon. Ez másoknak bizonytalan helyzetet hozott ez az energiaválság, de nekünk egy hatalmas lehetőséget. Hiszen a Smart Home középen van, a lakás közepén, ő fogja össze az összes eszközt a háztartásba, ő kezeli a napelemet, a bejövő áramot, a fogyasztókat ő fogja össze egybe, irányítja és optimalizálja a teljes folyamatot. Csak hadd mondjak néhány példát erre, hogy mit lehet optimalizálni az energia megtakarításból. Például a redőnyvezérlést, amikor a napot folyamatosan követik a redőnyök, és folyamatosan árnyékoljuk azt az oldalt, onnan besüt a nap nyáron, télen meg pont fordítva. Vagy például
Ott van a fűtésvezérlés, amit ugye tudunk szabályozni, hogy ha nem vagyunk otthon, akkor fölöslegesen ne fűtsön a ház. Napelem integrációkkal tudjuk monitorozni, hogy milyen a bejövő energia, és ott mikor tudjuk felhasználni abban a pillanatban, amikor szükségünk van rá. Fogyasztásméréssel látjuk előre, hogy mikor fogjuk elérni azt a bizonyos vonalat, amit ugye a kormány megszabott nekünk, hogy attól a vonaltól följebb már drágább az áram. Ezt a Smart Home mind tudja monitorozni. Azt gondolom, hogy az is hatalmas dolog volt, hogy 2021-ben kikerültünk a dubai világkiállításra. Nem felejtem el azt a délelőttöt, amikor megszólalt a telefonom, és a világkiállítás rendezői hívtak engem, hogy szeretnék, hogyha a fő előadáson, a tematikus hét első előadásán mindenki előtt bemutatnánk az akkor még csak koncepció szintjén létező társasházi megoldásunkat. És akkor föltettem a kérdést, hogy miért pont minket hívtak? Hát a világban nincsen olyan cég, aki ezt nálunk jobban tudja, vagy be tudja mutatni. És azt mondták, hogy sok okos otthon céggel beszéltek, meg sok van a világon, de ők kifejezetten olyat kerestek, ami meg tudja mutatni, hogy egy társasházi környezetben sok lakással hogyan tud működni a Smart Home, és minket találtak a legkompetensebb partnernek. Úgyhogy kiutaztunk Dubajba egy hétre, és nem csak a fő előadást tartottuk meg, hanem rengeteg partneri kapcsolatot is hoztunk, és rengeteg ügyféllel beszéltünk. De arra még büszkébb voltam, hogy egy évvel később a keynote rendezvényen bemutattuk az Up Home-ot, ami már nem csak egy koncepció volt, hanem egy kész termék és egy komplett megoldás társasház számára. Én azt gondolom, hogy egyik gyártónak sincs ilyen komplex és összetett megoldása a társasházi piacra, ami képes összefogni a lakásokat és kiterjeszteni az okos otthon funkciókat egy lakókörnyezetre. Robival, az alapító társammal rengeteget dolgoztunk, azon is gondolkoztunk, és a fejlesztői csapatot bevonva hoztuk létre ezt az Up Home megoldást, ami szerintem világszinten is egy nagyon jó megoldás tud lenni. És ezzel az Up Home-mal mentünk itt tavaly Kanadába is, ahol 100 000 lakás épül évente, egy hatalmas piacról beszélünk, ugye ott folyamatosan beáramlás van, és folyamatosan épülnek a lakások, és van egy nagyon jó adottsága még Kanadának az, hogy közvetlenül Amerika felett fekszik, és nagyon hasonlóak a viszonyok, tehát hogyha Kanadában működik a rendszer, akkor az Amerikában is működni fog. És nagyon szerencsések voltunk, találkoztunk olyan emberekkel, akik szintén nagyon nagy értéket láttak a Kameleonba, és elkezdődtek a próbalakások építése, csináltunk bemutató termeket, ők is kíváncsiak voltak, hogy mennyire jól működik a rendszer, ellátogattak hozzánk Magyarországra, és nem csak partnereink lettek, hanem befektetőink is. Több mint 2 millió kanadai dollár érkezett befektetésként az átkörű tőkebevonásnál. Nagy lépés volt a vezeték nélküli eszközparkunk is, amiben nagyon sokat segített nekünk Martin. Régóta a tervben volt egyébként, hogy a retrofit irányba nyitunk, tehát hogy az új építésünken kívül azokba az otthonokba is be lehessen tenni az okos otthont, ahol nincs mód átalakításra vagy kábelezésre. Ez sokkal gyorsabb növekedést tud biztosítani a Kameleon számára, hiszen az értékesítési ciklus lerövidül, mert azonnal telepíthetőek az eszközök, nem kell megvárni a kábelezést, mire fölépülnek az új lakások. Nagyon sok piac nyílik, és azt gondolom, hogy ezzel a megoldással lehet a retail piacot is meghódítani, ami azt jelenti, hogy ezzel tudunk bekerülni az üzletláncokba, mint egy dobozos termék, amit az ember haza tud vinni, be tudja rakni a lakásába azokat az eszközöket, ami az okos otthon funkciók egy részét ellátja. Úgyhogy szerintem ez egy nagyon nagy dolog. Létre kellett hoznunk egy teljesen új központi vezérlőt, ami minden vezeték nélküli szabványnak megfelelő, de nem álltunk meg itt, hanem létrehoztunk 20 saját vezeték nélküli eszközt, ami ugyanúgy integráltunk a rendszerünkhöz, a meglévő vezetékesekhez. A startup sikere két fő pilléren áll egy startup siker. Az egyik az, hogy mennyire tud növekedni. Ugye attól startup egy startup, hogy 2-szeres, 3-szoros árbevétel növekedést képes évente hozni, amit egy organikusan fejlődő cég nem tud megcsinálni. A másik ilyen pillér az a tűpontos tőkebevonás, ugyanis ennek a kettőnek egyensúlyba kell lenni. Hogyha késik a tőkebevonás, vagy nincs ennyi bevétel, akkor ugye gondok lehetnek a finanszírozással, és én azt gondolom, hogy nekünk mindkettő sikerült. Folyamatos tőkebevonás során közel 2 milliárd forint jött be a cégbe, és ez nekem nagyon nagy büszkeség, hogy a befektetők hittek és bíztak a termékbe. A legnagyobb befektetőnk a High Ventures, de a kanadaiak is egy nagy részt képviselnek a befektetési portfóliómban, és nagyon sok magánbefektetőnk is van, akik közül nagyon sokan itt vannak, és már a korai fázisban is hittek a cégben és a termékben.
Ősszel elhatároztuk, hogy zárt körű tőkebevonást csinálunk, nem a tőzsdén fogunk IPO-t kibocsátani részvényeket, és az volt a célunk, hogy minimum 500 millió forint folyjon be tőkebevonás során. Ez több mint 800 millió forint lett, ami nagyrészt Kanadából jött be, és nagyon nagy szerepet játszott benne Barna és Robi is. És büszke vagyok arra is, hogy tavaly sikerült megdupláznunk az árbevételt, most már fél milliárd fölé növeltük az árbevételünket, és érkeztek hozzánk új menedzserek is, amik azt gondolom, hogy egy nagyon fontos dolog azért, hogy növekedni tudjunk, és hogy a tőzsdén meg tudjunk felelni azoknak az elvárásoknak, amiket felénk támasztanak. Nagy változás lesz az én életemben is ez. Eddig egy személyes vezetőként gyakorlatilag az volt, amit én elgondoltam és amit én akartam. Most a céget egy igazgatóság fogja irányítani, aminek én leszek az elnöke ugyan, de az igazgatóság dönt. És ami a legfontosabb, hogy a cégnél dolgozik már egy új ember, aki a vezérigazgatói posztot fogja vinni. Úgy hívják, hogy László Attila, ő fogja operatívan a céget kontrollálni. Én pedig az elnöki pozícióba avval fogok foglalkozni, hogy újabb forrásokat hozzak a céghez, és olyan nagyobb partnerekkel tárgyaljak, akik jelentősen befolyásolják a cég jövőjét. Én azt gondolom, hogy abban vagyok jó, hogy nagyban tudok gondolkozni, és meg tudom látni, hogy mi az, amitől nagyban skálázható lesz a termék. Értem a befektetők nyelvét, és tudom azt, hogy akár egy akvizíciós partner kiválasztásánál is mikre kell figyelni, mik azok a szempontok, ami a cég növekedés számára nagyon, nagyon fontos. Mert hogy globális céljaink vannak globális piacokon. Szilárd víziónk van a jövővel kapcsolatban, és azon megyünk előre. Március 6-án kiutazunk ismét Dubajba, mert meghívtak minket egy energetikai kiállításra, ez egy nagyon nagy energetikai kiállítás. Itt saját standal leszünk ott, és nekem azt gondolom, hogy a Közel-Kelet az egy nagyon fontos piac tud lenni a Kameleon számára, a kanadai mellett, hiszen ott is rengeteg társasház épül, és itt nem csak Dubajra gondolok, hanem a környező országokra is, Szaúd-Arábiára, Katarra, Kuvaitra, amiben hatalmas potenciál van. Az idei fő fókuszunk az a kanadai terjeszkedés lesz, és az energetikai funkcióink fejlesztése, de szoftveres területen is rengeteg potenciál van még a termékben. Azon dolgozunk, hogy havidíjas szolgáltatásokat is el tudjunk indítani, mert ez további stabil bevételt jelent majd a cégünknek. Számtalan kiaknázatlan lehetőség van a mesterséges intelligencia területén is, és azon fogunk dolgozni, hogy az AI-t a modern otthonok szolgálatába állítsuk. Végezetül szeretném megköszönni mindazoknak a támogatást, akik részt vettek ebbe az egész Kameleon sztorinba, különösen Bánfalvi Tündének, a feleségemnek és családomnak, akik mellettem álltak a nehéz pillanatokban. Bíró Róbertnek, aki alapítás óta mellettem van, szó szerint egy garázsból indítottuk ketten a céget, és meghallgatja az elvadult ötleteimet, és segít a technológiai igazgatóként, hogy mit és hogyan valósítsunk meg belőle. Szeretném megköszönni Tóth Barnabásnak is, aki mellettem állt értékesítési oldalon, üzletfejlesztési vezetőként, újra és újra lendületet adott a cégnek. És szeretném megköszönni Orbán Juditnak, aki lehetetlennek tűnő adminisztrációs helyzeteket is megoldotta, és rengeteget tett a tőzsdei sikerünkért. És végezetül szeretném megköszönni a teljes csapatnak, hogy hisznek bennem és a Kameleonba, és hogy sokszor erőn felül teljesítve segítettek nekünk eljutni idáig. Hálás vagyok a iVentures csapatának is, Szuha Dénesnek és Zsatku Gergőnek, hogy bíztak bennünk, és hittek nekünk, és segítettek mindenben, amiben tudtak. Támogatták a tőzsdei útunkat. Köszönöm a kanadai befektetőknek, főként Nick Szúzának és Balla Sándornak, hogy kapcsolatai segítségével lehetőséget adtak nekünk bizonyítani a kanadai piacon. És végül köszönöm a magánbefektetőknek, akik bíztak bennünk és támogatták a munkákat, és nagyon sokan közülük most itt vannak. Köszönöm szépen!